Tompa Mihály, Veres patak. Hol telki bánya bércein lebeg, bozótos erdő kétes árnya, s a fejsze egyhangúan dönk, kopog, odvas bükkök tövébe vágva. Hol vén fukar módjára a bérc, sziklás ölébe rejti kincseit, s megáltalkodva álja tűri a kutató bányász vas ékeit. Áll Kányahegy, itt hajdanában, aranys ezüstre vitt a gazdag ér, öléből most forrás buzog fel, veres habokkal, mintha volna vér. Lelkem varázs fuvallat éri, állván a bércens a patak felett, s én titkos ajk susok fülembe, csodás regében ótörténetet. Miként a hangya nyárszakában, dolgozva hemzseg lyuklakában, hogy megrakott tárháza légyen, ha vihar fog dühöngni télen. Régen te bérc mély ölében, úgy hemzsegett az ember épen, a bánya népe éj naponta, érces sziklát veszíte onta. Az ember kincs után sóvárok, s ha innek a csábos sugárok, megjárja a mély tenger ágyát, és fúr sötét hegyekbe bányát. E bérc igen dúsan fizette, hogy élve benne eltemette, magát a bányász, s merre vágott, elé ezüst s arany sugárzott. És szombaton déltől napestig dolgozhatott saját kezére, szorgalma addig, amit ásott, az lőn egy héti munkabére. Éppen kondult a dél harangja, a bérceken széttörve hangja, s a hét utolsó napja lévén moraj támadt a bánya mélyén. Szerencse föl, harsogva zengett, a bérc repett, a szikla rengett, erős karok súlyos csapásán, forogván bennük tompa csákány. A munka folyt nagy szenvedéllyel, a kincs sovár lázas dühével. S a dúlás gyakran abba hagyván, cívottak hitvány érzdarabkán. De aki ül kincsén sötéten, harag gyúlt a szellem szemében, s megutálván-e kabzsi népet, barlangja ajtaján kilépett. S kiket kincsén kapkodni látott, nagy bosszúsan köztök megállott, s hogy ellenségit elveszítné, hatalmas karját szétveszíté. Az ércfen esti mára kondult, midőn a bányaőr kiindult, s imádkozni egy miatyánkot a bányatorkánál megállott. Azonban rémület fogá el, észrevevén, hogy nádpált szája, mit megtámaszta a torokban, görbülni kezd abroncs módjára. A bánya száll, kiállta rögtön, s a kiáltás mélyre szállott. A bánya száll, kiállta újra, hanem hívőkre nem találtott. Isten nevére esküszöm, hogy a bánya száll, siessetek ki! De a kincsvágy erős a szívben, gúnyszó felelt, s nem jött ki senki. S a bérc nagy hirtelen lesüllyedt, földrázó dörgésnek közötte, s a bánya kincsbeteg dúlóid érc omladék alá temette, mely elragadt testvért, barátot, s bús sírja lőn a kedveseknek, a bércet fájdalom szavával nevezte a nép Kányahegynek. A veres patak szól a monda, a gyilkoló sziklák alatt, kik 300-an voltanak, a holtak véréből fakadt. S míg az idő betelni nem fog, mely a szellemnél írva van, foly a patak, s eret kutatni, jár a bányász haszontalan. De majd megenyhül bősz haragja, s vérszín forrás enyész, s míg épp hajdan volt Kányahegyben, a gazdag bánya nyitva lész.